Tegye a tésztát és a sót a vízzel teli lábasba. Főzze 10 percig. Olvasszon gívajat a serpenyőben. Pirítsa meg a hagymát. Vágja fel a fokhagymát és pirítsa a hagymával. Adja hozzá a garnélát. Keverje, amíg meg nem fő. Fűszerezze fekete borssal, só, oregano. Tegye bele a koktélparadicsomot. Locsolja meg a petrezselymet vízzel. Vágja apróra és adja a serpenyőbe. Öntse hozzá a folyékony tejszínt. Szórja meg a szószt reszelt parmezánnal. Szűrje le a tésztát. Tegye a serpenyőbe. Keverje össze a tésztát a szósszal. Szórja meg újra petrezselyemmel. Krémes, színes és nagyon aromás tésztát kaptam. Egy szóval tökéletes.